Sziasztok, mint megígértem, itt van a külön kiadás, és ez a Flappy Bird. Na akkor nyomjuk. Eddig a rekordom 4, na nézzük. Hát, vagy 0. Mivel egyszer kiléptem. Oké, engem nem idegesítesz fel. Magadat igen. Őszintén, mondom, ez a harmadik felvétele, mert nagyon halkan, először nem vette a képernyőt, csak a hangomat. De azt is nagyon halkan. Szóval most megpróbálok hangosabban beszélni a kelleténél. Így már hallotok? Hát csak a mikrofont kéne föl erősíteni. Ó, de jó vagyok, vágod? Azt a egyből kapásból lőtt. Dikketon. Na nyomjuk. Nem. Na igen, 0. Hoppá. Rekordot. Mostan nem vagyok én paraszt. Mostani 0. Hadd énekeljek, nem engedi, hogy énekeljek, egyszerűen nem engedi, hogy énekeljek. Na, szállj, sólyom szárnyán. Jó, inkább nem énekeljek. Mikrofon tönkre megy a hangomtól. Ezt meg. Érted? És köszönöm, elmegyek 6-ig, és utána leállítom. Ezt a rohadt felvételt. 6, és utána leállítom. Esküszöm, hogy 6, és leállítom. Mint egy helybe ugrán ez a madár. Hát ez lehetetlen a játék. Egyszerűen lehetetlen. Megteszek annak bármilyen, hogy kivitte ezt a játékot. Elvitte 100-ig. Megtapsolom annak neki 100 milliárd forintot, dollárt, veszek neki egy házat, de nem a 100 milliárd dollárból. Mit mondtam előbb? Millió? Most már nem tudom. Oké. Nem már! Még egy kellett volna, és tudtam volna állítani a felvételt. Mondjuk most is simán megtehetném. Oké, jól van. Na most olyan fasza leszek, olyan profi. Csak na. Olyan profi vagyok, hogy se jutok el. Dicketron, Loletron, Xetron és PLS-tron. SLP, a PLS visszafele, SLP! Gyorsabb, meg könnyebbek ezek a csomagok. Egyenesebben, meg nem kell így felfele, azt utána le. Még most. Csak akkor elbasztam. Na még egyet megyek, aztán pápá. Oháj! Bazd meg! Na mindegy! Sziasztok, ne próbáljátok ki ezt a játékot, csáköcsög! Igazából nem. Na sziasztok!